Sziasztok! Többen jeleztétek, hogy szeretnétek látni ollóélezésről, manikűrolló élezésről videót, úgyhogy a következő videóban be fogom mutatni, hogy hogyan élezzük mi ezeket a ollókat. Manikűrollók javítása kapcsán az élezés általában a feladatnak csak az egyik részét teszi ki. A legtöbbször valamilyen geometriai probléma is áll a háttérben. Ezeken végig fog menni a videón. A nagy részük javítható, orvosolható, ezeket be fogom mutatni. Az olló, amit élezni fogok, egy sérült olló, valószínűleg lejtették, a hegye el van hajolva. Ezt leszámítva a geometriája megfelelő, látszik, hogy becsukott állapotban a hegye ér össze, illetve a szárai szép egyenletes ívűek. A csorbult rész lecsiszolva. Az ollót a száránál fogva befogom az ollóbefogóba, ügyelve arra, hogy a szorítópofák párhuzamosak legyenek. Az ollókat általában 20 fokos szögben szoktuk élezni, ez digitális szögmérővel, illetve egyéb más módszerekkel beállítható. Az élezést P240-es szalaggal ajánlott végezni, 5 méter per szekundum vagy még lassabb sebességgel. Következő lépés a bőrszalag, illetve a paszta. Itt már lehet magasabb sebességi fokozatot használni. Egy rongyal megtisztítom az ollót a rárakódott élezőpasztától, illetve tisztítás során a sorja is általában a manikűrollók esetén leszokott szépen válni. Élezés után az első összecsukást általában úgy végzem, hogy összecsukás közben az olló pofáit eltávolítom egymástól, hogyha esetleg marad némi sorja, akkor az ne akadjon közéjük, és szétnyitáskor feszülnek össze először a pofák. Látható, hogy az elkészült ollónak az éleit élezés közben sikerült aszimmetrikusra csiszolni. Az egyik hosszabb lett, mint a másik. Ezt megint csiszolással korrigálni fogom. Sikerült javítani az olló hegyét. A következő megoldandó feladat, hogy az olló most így nem zár teljesen össze, kicsit fecskefarkas.
Az olló összezáródásának a javítására többféle módszer van. Az egyik az a száraknak az egyengetése. Ez veszélyes tud lenni, mert ezek az ollók elég keményre vannak hőkezelve a száraikkal együtt, és fennáll a veszélye a törésnek. Általában nem szoktak jelentősen engedni, hajlani. A második verzió, hogy az olló szárának a belső feléből csiszolunk el. Ez megint, hogyha minimálisat kell alakítani, akkor működhet, de előbb-utóbb eltűnik a szárész. Illetve a harmadik, amit mi előszeretettel használunk, egy vídiabetétes szerszám, amivel az olló él mögötti belső felét a szárnak ütögetve, zömítve a felületet magától, tehát meggörbül a szár, tehát el tudjuk hajlítani. Ennek bemutatom a működését. Finom kopogtatással tudjuk módosítani az olló szárának a geometriáját. Ez tulajdonképpen azt hiszem, hogy egy átmérő 16-os vídiabetétes fúrószárból lett kiköszörülve, tehát nem egy bonyolult eszköz. Jól látható, hogy most már szépen összezár az olló, viszont a szár belső felületén a kopogtatás nyomok meglátszódnak, ezeket csiszolással még utólag eltüntetjük. Javítással így meg is volnánk. Az olló tesztelése következik, ezt általában vékony szöveteken szoktuk, esetleg fóliákon próbálni. Jól megmutatja, hogy ha az olló esetleg nem egyenletesen vág, vagy működése nem egyenletes vágás közben. Következő gyakori hiba, ami előfordul ollók kapcsán, hogy használatból eredő berágódások vannak a vágóélen, és nagyon sok anyagot kellene az élükből eltávolítani ahhoz, hogy ezek eltűnjenek. Ezért abban az esetben, amikor ezek nem túl mélyek, szokott segíteni az, hogyha kopott P400-as szalag darabokkal ezeket kézből többé-kevésbé ki lehet csiszolni, anélkül, hogy elrontanánk az ollónak a geometriáját. Következő hiba, amit orvosolnunk kell, ha az ollónak a feszessége nem megfelelő. Ezek az ollók általában csavarkötéssel vannak összeszerelve, és nagyrészt a csavarok hátulja le van szegecselve. Tehát legegyszerűbb módon szegecselésnek az alakításával, némi kopogtatással tudunk feszíteni rajtuk. Még egy utolsó praktika a végére, hogyha megélesztük az ollót, jó a geometria, jó az erősség, jó az áródás, de mégsem akar tökéletesen vinni, tehát tesztelés során azt tapasztaljuk, hogy itt-ott becsípi az anyagot, akkor megpróbálkozhatunk még az olló geometriájának egy kicsit módosításával, tehát az íves részeken alakítani, oly módon, hogy az ollók működés közben, tehát a vágó pofák jobban egymásnak feszüljenek. Ez segíthet a helyzeten. Ezt pici 100 g-os kalapáccsal szoktam egy satun
elvégezni, ügyelve arra, hogy úgy helyezem le az ollót, hogy a vágóél, amit korábban megélesztünk, ne érintkezzen se a kalapáccsal, se a satúval. A videóban elhangzott dolgok az nagy részt a saját, már lassan 7 éves élezési tapasztalatainkra épülnek, hagyatkoznak, ezzel együtt a tévedés jogát fenntartom. Ez egy módszer, amik elhangzottak a videóban, azok működnek, tehát az esetek nagy részében tudjuk javítani, illetve élezni ezeket az ollókat, nem is szokott probléma lenni velük. Ha esetleg bármilyen észrevétel lenne, akkor azt nyugodtan, szívesen fogadjuk itt a Facebook csoportban. Remélem, hogy tudtam segíteni, illetve hogy tetszett a videó. Köszönöm, hogy megnéztétek. Sziasztok!